...2025 űrtyúk fesztivál. Mi volt az első űrtyúk fesztivál, amikor felléptetek? Hanyadik fellépésetek ez így, ebben a formációban most? És kérlek, adjátok körbe a mikrofont, aki beszél, mert nincs ilyen kurva hosszú kezem. Én lehet, hogy fals információkat fogok mondani, de csak így tippelek. Mondjuk volt szerintem 20 koncertünk életünkbe. 5 éve kb. Akkor indult, és valószínűleg az a űrtyúk fesztiválon volt az első, ahogy így ezt összeraktuk. Melyik lehetett az az űrtyúk fesztivál, ahol ez az első volt? Lehet, hogy az első, nem tudom mikor volt. 2013? 19-ben, 18-ban ilyesmi. Lehetetlen 18, szerintem 19 vagy 20, még az is lehet, hogy 20. Én gyanítom, hogy akkor 19. De lehet, hogy 20. Oké, ezt túlbeszéltük. Lehet mondani, hogy ez az egész formáció, ami most itt vagytok ti, itt született az űrtyúk fesztiválon? Igen, mondjuk ezt, ha ez így jól hangzik, akkor mondjuk ezt. Az űrtyúk fesztiválra született. Tehát, hogy konkrétan valakinek felkérés volt, hogy valami újdonságot elhozna ide, van-e valamitek? Vagy hogy nézett ki ez a úgy született, hogy amikor 7-es koromban kaptam egy basszusgitárt, és volt egy ilyen diktafonom, nem ilyen, hanem sokkal kisebb. Az igazi diktafon minikazettára. Leraktam, lenyomtam a recet, és teleszarom magatyám, teleszarom telem, csak még lassabban és még bénábban játszottam, és aztán ezeket a felvételeket így röpke 15 évvel később megtaláltam, és gondoltam, hogy ezek között vannak jó számok. És akkor elkezdtük megcsinálni őket, és így, ahogy elképzeltem a fejemben 13 évesen, most már dobbal, basszusgitárral, gitárral. Hogy nézett ki, hogy te mentél kocsmáról kocsmára, buliról bulira, és azt mondta, figyelj, van egy kurva jó számom, kurva rég vettem föl, ne is kérdezzétek, de ebben van ráció, és akkor meggyőzted a többieket. Vagy hogy? Nem tudom, mert ilyenre emlékeztek egyáltalán, hogy ez hogy történt? Hát engem soha nem kellett meggyőzni, hogy a bátyámnak beszálljak egy zenekarába, úgyhogy az ilyen egyértelmű volt. Meg hát ő ott volt ezeknek a daloknak a születésekor is 20 évvel ezelőtt, amikor 13 éves voltam, és van, amikor a radiátoron dobolt hurkapálcával. És Dávid, te hogy kerültél bele ebbe a projektbe? Nem tudom, valamilyen blokkos buli lehetett, amikor megkaptam a felkérést. Még emlékszem, hogy csináltuk a képet, az lehet, hogy még nem akkor volt, hanem később, akkor már zenekar voltunk. Biztos valami ilyesmi volt. Igen, hát többféle formációban zenéltünk már együtt, de így hárman ez az első. Köszönjük szépen! Most a Haver Gyere Fél Velem című Sötét című szám után következik a Haver című szám, ami úgy van, hogy haver, ez nem az én napom. Hey haver! Ez nem az én napom! Hey haver! Bocs, hogy panaszkodom! Hey haver! Jött egy hülye barom! Hey haver! Ellátta a bajom! Hey haver! Ez nem az én napom! Hey haver! Bocs, hogy panaszkodom! Hey haver! Jött egy hülye barom! Hey haver! Amikor megérkezett mondjuk egy ilyen felkérés, akkor rajtad kívül, Ferdi, melyikőtök érezte úgy, hogy ez inkább egy poén, és ebből semmi nem lesz, csak úgy járjunk el, játszunk, zsemelgessünk, és ki az, aki úgy gondolta, hogy ebből még akár lehet valami? Hát itt zsemelgetésről nem lehet szó, mert ezek ugye már meg vannak írva, és 130 dal. Csak a szöveg volt, vagy a zene nem, is? A zene minden? is. De Hát egy basszus. témát is lehoztad? Dobtéma nincs benne. Dobtémákat azokat kreálni kellett hozzá, de minden egyéb meg volt. Ebbe a fantáziát, hogy egyszer ebből lesz hát valami? Igazából úgy tűnt, hogy ez egy vicc, ez egy egyszeri alkalom lesz, hogy összeállunk. Aztán elkezdtünk gázsit kapni érte. Egyrészt szétosztottuk, és megéreztük a pénzízét. És ez a mocskos kapitalizmus rávezette az egész dolgot. Amúgy nem is akarom ezt csinálni, meg kinek a kedvélyem hülyeséghez, de amúgy, picsám, ennyiért benne vagyok. Szóval nem látszik rajtunk, hogy csak azért csináljuk. Szóval, ja.
Az előbb pont azt láttam, hogy egy Bentley-ből szálltál át egy Ferrari-ba, és kicsit furcsáltam is a dolgot, de mondtam, hogy persze, a sofőr kirakott, és jó, hát ilyen bandák ilyen pénzt keresnek. Tökre megértem, hogy csak a lóvé van benne. De azért lényeg, hogy akkor mindannyiótoktól ez van benne, hogy szívvel, lélekkel, azért, mert hogy egy kurva jó pofa dolog, amilyen még nem volt. Mert hogy én nem tudok ilyenről, hogy valaki gyerekkorában írt dalokat, és azokat felnőttként eljátsza. Ez egy nagyon érdekes koncepció, és így tök nagy erő van benne, és ezt tökre érezni mindig a közönségen, hogy van, hogy 10 évesek örjöngenek rajta, és így kitalálják a szöveget előre, hogy mi lesz, mert olyan gyermeki gondolatok, ami így mindig ilyen univerzálisan megmarad, és van, hogy idős emberek is, nem tudom, hogyha mondjuk fesztiválon játszunk, és így keresztül sétálgatnak, megállnak, nézik, szóval, hogy nagyon sok embert ez a humor, meg ezek a gyermeki gondolatok be tudnak vonzani, és ebben mi is érezzük az erőt, és jól érezzük magunkat, meg a közönség is egyből be tud vonódni. Köszönjük szépen, zeneileg ezt szerintem azóta sem tudtam meghaladni ezt a részt. Szerintem ez csodálatos és gyönyörű. Mondjuk azért a dob is hozzátesz valamit. Lássuk be. Folytatódik Életetek koncertje, ami mindent megváltoztat egy életre. Mostantól soha nem lesz az, ami régen eddig volt, és mostantól minden más lesz, és egy nagyon picikét más lesz. Milyen szempontból azt lehet tudni? Minden szempont. Hát egy az életről szóló szám következik. Elegem van a világból, mert olyan rohadék. Elegem van a világból, mert olyan mócsadék. Egy pillanatra elkérem. Vazer című szám következik. Szerintem számolj be, és mindenki egyszerre üvölts ezt, hogy Vazer. A 40 pluszosok már értik. És közötte még csak örülnek neki. De nem tudják, miről van szó. Volt már olyan koncertünk, ahol főként kisgyermekekből álló közönség volt, és ők is élték. És még egy kérdés, hogy melyik farmon nőttetek föl, srácok, ha ti még akkor nem ismertétek egymást, ahol lovatok Nógrád volt, megyeiek vagyunk. és a szegény lovatok kicsi füléből nagyot akartak csinálni. Tehát, hogy, Sajnos ez egy annyira megrázó történet, hogy erről én nem szeretnék nyilatkozni. tökre megértem. Én nem tudok erről, nem tudok én se erről beszélni. Így kamerán. Én nem az ujjaimmal szoktam olyankor a basszusgitárt pengetni a színpadon, hanem a könnyeimet. Halljátok, vagy Teljesen lecsaptam megértem. Abszolút. Nem is feszegetném talán a témát. Srácok, nagyon szépen köszönjük a beszélgetést, és így tovább, kurva jó. Szerintem ezt itt láttátok is. Úgyhogy bízunk benne, hogy lesz még ilyen koncert és beszélgetés. Köszönjük!
Köszi! Köszönjük szépen, de elég volt a negatív hullámokból. Most kidühöntünk magunkat, tud szar lenni az élet, viszont az életben a legjobb dolog is létezik, ami a gitár! Imádom a gitárokat!